Van egy hely Amerikában, ahol több mint 17 millió holdföld nemzeti park, nagyobb, mint némely ország. Egy hely, ahol az árapály 40 lábat emelkedhet elég gyorsan ahhoz, hogy elkapjon bárkit, aki nem figyel. Egy hely, ahol sétálhatsz egy gletscheren, amely belülről elektromos kéken izzik, ez Alaszka. De amit sokan figyelmen kívül hagynak, azok a történetek. Megmutatjuk a szép helyeket, amikről a brosúrák beszélnek, de elmeséljük azokat a titkokat is, amelyeket kihagynak. A történetek nyíltan szólva vadak. Utunk egy olyan helyen kezdődik, ami szinte lehetetlennek tűnik. A neve Thompson-hágó, Valdez kikötőváros közelében található. Nos, ha hóra gondolsz, talán néhány láb jut eszedbe. De itt a csavar, a Thompson-hágó tartja a világ rekordját a leginkább hóval borított alaszkai helyként, és egyesek szerint a világon is. Átlagosan 974 hüvelyknyi hó esik egy évben, ez több mint 81 láb. Képzelj el egy 8 emelet magas épületet, ennyi hó esik itt. Látod, ez a hágó egy hatalmas fal, amely felfogja az összes nedves levegőt, ami az alaszkai öbölből jön. Az eredmények, enyhén szólva, extrémek. Nyáron lenyűgöző az autózás a Richardson autópályán. Éles, hófötte csúcsok és élénk, zöld rétek vesznek körül. Az emberek megállnak fényképezni, vadvirágmezőkön túráznak, de az időjárás itt trükkös. Amit sokan figyelmen kívül hagynak, hogy a nyár egy pillanat alatt eltűnhet. Vannak igaz történetek látogatókról, akik rövid nadrágban és pólóban túráztak szeptember elején, majd hirtelen erős hóviharba keveredt. A hágó nem törődik a naptárral, a turisták számára ez egy létfontosságú összeköttetés. Ha Valdezbe vezetsz, ez az egyetlen út befelé. Télen a komoly hókedvelők játszótere, terepjáró síeléssel és motoros szánnal, de hihetetlenül veszélyes is. A lavina veszély állandó, és a személyzet megállás nélkül dolgozik, hogy nyitva tartsa az utat. Nincs sok szálloda közvetlenül a hágóban, túl vad. A legtöbb ember Valdezben száll meg, olyan helyeken, mint a Totem Hotel és Suites, és autóval megy tovább. A helyi szokás: mindig ellenőrizd kétszer az időjárás jelentést, és csomagolj bakancsot, bármelyik hónap is legyen, de a hágó hója semmi ahhoz képest, hogy a vízesések mennyire megfagynak az úton lejjebb. Közvetlenül azután, hogy túlélted a Thompson-hágót és Valdez felé tartasz, belépsz a Keystone kanyonba. Ez a hely egy teljesen másfajta dráma. Az út szűkül, és óriási meredek sziklafalak emelkednek egyenesen fel mindkét oldaladon. Olyan érzés, mintha egy hatalmas kapun vezetnél át, és ezeken a falakon vízesések zúdulnak le egymás után. A leghíresebbek a mennyasszonyi fátyol vízesés és a lófarok vízesés, amelyek több száz láb magasságból zuhognak. Nyáron gyönyörű, párás az autózás. Megállhatsz, és érezheted a permetet. De amit senki nem mond el neked, az, ami télen történik. Az összes víz megáll. Szilárdan megfagy. Ezek a hatalmas vízesések óriási kék és fehér jégfaragványokká válnak, a sziklafalhoz tapadva. Lélegzetelállító látvány. Ez a kanyon egy nagyon speciális típusú ember számára vált híressé. A szakértő jégmászók számára. Ezek a bátor kalandorok a világ minden tájáról érkeznek, hogy megmásszák ezeket a befagyott folyókat. A helyiek vízesés kanyonnak nevezték el, mert több mint 10 különböző vízesést láthatunk közvetlenül az autóból. Mégis, amit sokan elhanyagolnak, hogy a legtöbb hajóút közönség, akik egyenesen Valdez hajóihoz tartanak, teljesen kihagyják ezt a helyet. Nem teszik meg a rövid utat a szárazföld belsejébe. A turisták számára több megállóhely is van, ahol megállhatnak és fényképezhetnek. Az út a főautópálya, így könnyen elérhető. Ami az ételt illeti, percekre vagy Valdeztől, ahol elfogyaszthat egy híres tengeri ételt egy olyan helyen, mint a The Fat Mermaid. Maga a kanyon a víz erejének bizonyítéka, legyen az folyó vagy fagyott. És ez a kanyon egy olyan kikötő közelében torkollik, amely egyszer elképzelhetetlen katasztrófával nézett szembe. Amikor elhagyod a Keystone kanyont, megérkezel Valdezbe. Az első dolog, amit látsz, a valdezi kikötő, és ez az egyik legbékésebb látvány Alaszkában. Kisméretű halászhajók és túrahajók ringatóznak szelíden a vízen, és szinte egyenesen a partvonalról emelkednek ki. A Chugach-hegység hegyei, még nyáron is hóval borítva. A fotósok, látod, megőrülnek ezért a kilátásért. A hegyek visszatükröződése a nyugodt vízben tökéletes. Ez a kikötő egész évben működő kikötő. Ez az alaszkai kőolajvezeték végállomása, így a tankhajók gyakori látványt nyújtanak a kompok és a halászhajók mellett. A mai kilátás szinte változatlanul néz ki ahhoz képest, ahogy évtizedekkel ezelőtt kinézett, ami elképesztő, ha tudod a történetet. De itt a csavar.
ez a nyugodt kikötő erőszakos múltat rejt. 1964-ben a nagypénteki földrengés, a valaha volt legerősebb Észak-Amerikában sújtotta ezt a területet. A rázkódás rossz volt, de az utána következő szökőárak rosszabbak. Teljesen átformálták a partvonalat, és elpusztították Valdez eredeti városát. Az egész várost át kellett költöztetni. A ma látható Valdez 4 mérfölddel arrébb épült újjá, egy biztonságosabb helyen. A kikötő, amely most olyan békés, az ellenállás szimbóluma. A látogatók számára ez a központ a Gletscher és vadvilági túrákhoz. Foglalhatsz utat, hogy láss fókákat és vidrákat közvetlenül a dokkokról. Megszállhatsz olyan helyeken, mint a Best Western Valdez Harbor Inn, közvetlenül a vízen. Helyi ételért próbált ki a füstölt lazac halászlevet a Wheelhouse Lounge-ban, ahol nézheted a hajók ki- és bejövetelét. De ennek a területnek az igazi ereje nem a kikötőben van, hanem az azt éppen meghaladó jégtóban. Csak egy rövid autóútra az új Valdez városától van valami, ami őskorinak tűnik. Ez a Valdez Gletscher tó, ez nem csak egy szokásos tó. Ez egy homályos, türkízkék víztest, amely teljesen tele van úszó jéghegyekkel. Ezek nem kis darabok. Néhány akkora, mint egy autó, vagy akár egy kis ház. Ezek a tó távoli végén lévő hatalmas Valdez Gletscherből törtek le. Az elképesztő jellemző itt a szín. A víz teljes kékeszöld a sok gletscherliszttől, a Gletscher által felőrölt apró szikladaraboktól, és maguk a jéghegyek gyakran lenyűgöző, mély elektromos kék színűek. A legjobb módja annak, hogy egy turista lássa ezt, a kajak. Bérelhetsz egyet a városban, vagy mehetsz egy vezetővel. Csendben nevezni ezek között az úszó jégóriások között egy olyan élmény, amit soha nem felejtesz el. Egészen a Gletscher felszínéig eljuthatsz, és hallhatod, ahogy nyög és reped. Egy vadtény. 2020 nyarán a tó szürreális látványt nyújtott. Egy hatalmas jégletörés, amikor egy hatalmas darab leszakadt a Gletscherből, jéggel folytotta el az egész tavat. Szilárd jégpályának tűnt, még a meleg időben is. Ez egy fehér köd hatás volt, amit kevesen láthattak az utazási korlátozások miatt. A látogatók számára ez egy könnyű utazás. Az út egészen a tó széléig megy. Nincsenek bárok vagy szállodák itt kint, csak tiszta, nyers természet. De akármilyen hatalmas is ez a Gletscher, ez csak egy apró része egy olyan parknak, amely dacol a képzelettel. Az emberek a Yellowstone-ról vagy a Yosemite-ről beszélnek, de amit senki nem mond el neked, az az, hogy mindkettő plusz a Grand Canyon is elférne a Wrangell St. Elias Nemzeti Parkban és rezervátumban. És még maradna is hely. Ez az Egyesült Államok legnagyobb nemzeti parkja, 13,2 millió holdon terül el. Nagyobb, mint Svájc egész országa? Ez a hatalmas méretű táj. Ez a park tartalmazza az Egyesült Államok 16 legmagasabb csúcsának 9-et. Ez egy rögös, nyers tájhegyekből, gleccserekből és vadfolyókból. Enyhén szólva, ez nem egy olyan hely, amin csak átvezetsz. A legjobb módja annak, hogy egyáltalán megértsd a méretét, az a levegőből. A turisták repülőnézés túrát tehetnek olyan kisvárosokból, mint McCarthy vagy Chitina. Egy apró bozótvadász repülőgépről láthatnak vulkánokat, hatalmas jégmezőket és csúcsokat, amelyek úgy tűnik örökké tartanak. De itt az ismeretlen történet. Ez a park nem csak üres vadon. A tájban szét vannak szórva a korai 1900-as évekből származó régi részbányák romjai. A Kennecott bánya a leghíresebb, egy hatalmas vörös épület, amely egy hegy oldalába kapaszkodik, ez egy szellemváros. Felfedezők és túrázók még mindig találnak rozsdás eszközöket és régi ereklyéket, amelyeket azok az emberek hagytak hátra, akik a Klondike-i aranylázat kergették. Ez egy emlékeztető az amerikai történelem egy vadabb, elfeledett oldalára, egy időre, amikor az emberek mindent kockáztattak e föld egy darabjáért. És bár ez a park óriásokat rejt, az egyik jeges folyója olyan hely, amin valóban sétálhatsz. Ha a híres Glen autópályán vezetsz, nem hagyhatod ki a Matanuska Gletschert. Ez egy 27 mérföld hosszú jégfolyó, és ami olyan különlegessé teszi, hogy ez egyike annak a kevés Gletschernek az Egyesült Államokban, amelyhez valóban közvetlenül fel lehet hajtani. Egy rövid, kavicsos út visz egy parkolóhoz, és onnan fel lehet sétálni a jégre. Ez nem csak egy lapos fehér jégtakaró, a Gletscher él, minden nap mozog.
Séta közben óriási repedéseket, úgynevezett hasadékokat látsz, amelyek olyan fénnyel izzanak, amit csak elektromos kéknek lehet leírni. Olyan, mintha a jég szívébe néznél. A turisták számára ez kötelező program. Bérelhetsz egy vezetőt, aki biztonságosan felvisz a gleccserre és jégkapcsokat ad a cipődre. Elvezethetnek olyan csodálatos helyekre, mint a jégbarlangok, a víz által faragott alagutak, amelyek kék katedrálisoknak tűnnek. A helyi bennszülött atabaszk népnek legendái vannak erről a helyről. A gletschert Lélekhídnak nevezték a túlvilágra, és még ma is a jégbarlangokat felfedező modern túrázók azt suttogják, hogy furcsa, kísérteties visszhangokat hallanak a rejtett alagutak mélyéből. Ez maga a gletscher hangja, ahogy megállapodik és mozog egy alvó óriás. Szállás vagy étkezés céljából a Matanuska Glacier Lodge lenyűgöző kilátást és meleg ételeket kínál csak egy rövid autóútra. De közvetlenül a jégfolyó melletti autópályán van egy tó, amely fogva tartja az eget. Ahogy tovább haladsz, a Glen autópályán találsz egy víztestet, amelyet Long Lake-nek hívnak. Nos, először talán csak egy újabb szép tónak tűnik, de amit sokan figyelmen kívül hagynak, az a különleges titka, amely csak szélcsendes napokon, különösen hajnalban tárul fel. Ez a tóhét mérföldön keresztül húzódik, hosszú, vékony, kígyószerű alakjáról kapta a nevét, és tökéletesen a Chugach hegység között bújik meg. Amikor a szél áll, a Long Lake felszíne tökéletes, hibátlan tükörré válik. Tükröződését hozza létre a környező hegyeknek és az égnek, ami annyira tiszta, hogy nehéz lehet megmondani, melyik iránya felfelé. Úgy néz ki, mintha egyenesen az égbe léphetnél. A helyi hagyomány szerint a tó fogva tartja az eget. A korai felfedezők ezeken a ritka szélcsendes napokon azt írták naplóikba, hogy azt hitték, déli bábot látnak, hogy a víz nem valódi. A turisták számára ez egy fotós álma. Több biztonságos hely van az autópályán, ahol megállhatsz, hogy megörökítsd ezt a csodálatos látványt. Nincsenek szállodák vagy bárok közvetlenül a partján, ez egy védett, természetes hely. Ez egy hely a csendes elmélkedésre, szó szerint és átvitt értelemben is. Ez egy egyszerű, lenyűgöző példája az alaszkai szépségnek, amely nem igényel helikoptert vagy hosszú túrát, csak egy kis türelmet, hogy a szél elüljön. És csak egy kicsit tovább, egy egyszerű lehúzódó hely rejt egy titkot egy világ megváltoztató konfliktusból. A Glen autópályán való vezetés önmagában is esemény. Ez egy nemzeti festői útvonal, amely 189 mérföldön keresztül húzódik. Útközben számtalan apró, jelöletlen lehúzódó hely van. Az egyik ilyen, amelyet sokan elhaladnak, az egész úton az egyik legjobb kilátást kínálja. Ebből az egy helyből hatalmas panorámás kilátás nyílik egy fonott folyóra, egy olyan folyóra, amely több tucat apró kanyargós csatornára oszlik, a előtérben vadvirágok hatalmas rétjeivel. Ez egy tökéletes hely piknikre, egy hely, ahol megállhatsz és beleszippanthatsz Alaszka hatalmas méretébe. De itt a csavar, ennek a jelöletlen helynek van egy rejtett története. Ez a kislapos földterület nem csak egy festői kilátó volt. A II. Világháború alatt titkos, vészhelyzeti repülőtérként használták, tesztelőhelyként szolgált azoknak a gépeknek, amelyeknek durva távoli területeken kellett landolniuk. Ha tudod, hol keres, még mindig megtalálhatod a betonlapok halvány nyomait, amelyek a bozótokban és a vadvirágokban rejtőznek. Ez a történelem egy darabja, amely a szem előtt rejtőzik. Azok az ezrek, akik megállnak itt egy fotóért, fogalmuk sincs, hogy egy katonai történelem darabján állnak. Ez egy emlékeztető arra, hogy Alaszkában még a legszebb helyeknek is nehéz, titkos múltjuk van, de a terület legfurcsább történelme nem a háborúból származik, hanem azoktól az aranyásóktól, akik az égben építették otthonaikat. Magasan az Anchorage-tól északra fekvő hegyekben található a Hatcher hágó. Ez nem csak egy hegyi hágó, ez egy teljesen más világ. 3886 láb tengerszint feletti magasságban ez egy történelmi bányászati terület, amelyet hatalmas rekreációs hellyé alakítottak. Ősszel a hely híres a színeiről. A tundra élénk, aranysárgává válik, és ezzel szemben az Independence Mine történelmi kabinjai mély, kárminpirosra vannak festve, a kontraszt lélegzetelállító.
Télen a hágót mély hó borítja, és a terület a sífutás és a hótalpas túrázás paradicsomává válik. De az igazi történet ezekben a piros kabinokban rejlik. Ezeket aranyások építették az 1930-as években. Ezek az emberek éltek és dolgoztak ezen a zord magaslati helyen, aranyat ásva. Ma meglátogathatod a régi bányászati épületeket, és megnézheted, milyen volt az életük. De látod, egy helyi történet öröklődött. Azt mondják, hogy az egyik kabin, amely a főépület része, kísértet járta. A mese egy aranyásó szelleméről szól, aki állítólag valahol a közelben elrejtette aranybányáját, és soha nem ment el. A szállásban megszálló emberek arról számoltak be, hogy lépéseket és furcsa zajokat hallottak, azt hitték, hogy az öreg bányász még mindig az elveszett kincsét őrzi. A turisták elmehetnek a hágóhoz, túrázhatnak az ösvényeken, és akár megszállhatnak a Hatcher Pass Lodge-ban is. És ebből a magasan fekvő hágóból néha látható egy óriási jégmező csillogása, amelyet kevesen érnek el. A Chugach-hegységben 40 mérföldön keresztül húzódik a Knik Gletscher. Ez nem egy olyan gletscher, amelyhez csak úgy odasétálhatsz. Ez egy hatalmas távoli jégmező, amely csak levegőből vagy a nagyon kalandvágyók számára hajóval és hosszú túrával érhető el. A leghihetetlenebb módja annak, hogy lásd, a helikopter. A túraszervezők átvisznek a gletscher fölött, és valóban leszállnak a jégre. A levegőből láthatod a valódi méretét. Nem csak fehér, hasadékok szelik át, amelyek úgy izzanak, mint a kék zafír erej. Leszállni rajta olyan, mintha egy másik bolygón szállnál le. A csend hatalmas, csak a jég repedésének és mozgásának hangja töri meg. De ez a gyönyörű távoli hely egy híres, szomorú történethez is kapcsolódik. 1935-ben a legendás repülési úttörő Wiley Post egy új nyomás alatt álló ruhát tesztelt a közelben, repülőgépe lezuhant és a balesetben életét vesztette, roncsai évtizedekre elvesztek, elnyelte a Zord-táj a gletscher közelében. Amikor végül megtalálták, egyes részei inspirálták a modern repülés új technológiáját. Azoknak a látogatóknak, akik a Knik River Lodge-ból induló helikoptertúrát választják, a történet egy történelmi réteggel egészíti ki a lenyűgöző kilátásokat. Egyes pilóták még azt is mondták, hogy tiszta napokon néha furcsa tükröződéseket láthatnak a jégben, amelyek Post rég elveszett repülőgépének árnyékára hasonlítanak. De Alaska nem minden csodája ilyen nehezen elérhető. Néhány közvetlenül a legnagyobb városa mellett található. Alaska legnagyobb városától, Anchorage-től mindössze 15 mérföldre található az Eklutna-tó. Ez az állam leglátogatottabb szabadidős területe, és jó okkal. A víz kristálytiszta és lenyűgöző türkiz színű, a közeli gletscher táplálja, a Chugach-hegység szaggatott csúcsai veszik körül. Tökéletes hely kajakozáshoz, kerékpározáshoz és túrázáshoz. Még úszódeszkajárdák is vannak, amelyek lehetővé teszik, hogy kisétálj a part közelében lévő mocsaras területek fölött. Ez egy gyönyörű, könnyen megközelíthető hely egy egynapos kiránduláshoz. De itt a csavar. Ez a tó sokkal több, mint egy park. Szent hely a Dena'ina Athabaskan nép számára. Ami ezt a helyet igazán egyedivé teszi, az a közelben található, az Eklutna Historical Park. Találsz egy kicsi színes temetőt. De nem úgy néz ki, mint egy normál temető. Sírkövek helyett élénk színű lélekházak vannak. Ezeket a kis, babaházszerű építményeket a sírok fölé építik. Ez egy lenyűgöző hagyomány, amely ötvözi a bennszülött Athabaszk hiedelmeket az orosz ortodox egyház szokásaival, amely évszázadokkal ezelőtt érkezett ide. Az a hit, hogy ezek a házak őrzik az ősök lelkét. Ez egy erőteljes, csendes hely, amely emlékezteti a látogatókat arra, hogy ennek a gyönyörű földnek mély emberi történelme van. És ez a mély történelem folytatódik egészen a városba, egy városba, amelyet majdnem eltöröltek a térképről. Anchorage a furcsa kontrasztok városa. Ez az Egyesült Államok legnagyobb városa területileg, hatalmas 1961 négyzetmérföld. Ez egy modern város, amelynek látképe, forgalmas utcái vannak, és az alaszkai lakosság körülbelül fele itt él. De a vadon is ott van. Nem ritka, hogy egy jávorszarvast látsz sétálni a belvárosi parkban. A Chugach-hegység fala emelkedik a város szélén,
Ősszel az Eagle River Nature Center csak egy rövid autóútra, felrobban a vörös és arany színekben, kaphatsz itt csodálatos ételeket, a frissen fogott lazactól a rénszarvas kolbászig, olyan helyeken, mint a Simon és Seafords, kényelmesen megszállhatsz a történelmi Hotel Captain Cookban. De amit senki nem mond el neked, az az, hogy ez az egész város ingatag talajon épült. Nagypénteken 1964-ben egy 9,2 magnitúdójú földrengés, a valaha volt legerősebb Észak-Amerikában, sújtotta. Enyhén szólva a föld egyszerűen megnyílt. Egész utcák omlottak össze. Épületek dőltek romba. A talaj néhány helyen 4 lábat süllyedt. Ez egy szörnyű esemény volt, amely hatalmas pusztítást okozott, és sok élet veszett el. Ma a város újjáépült és modern, de az emlék megmarad. Polgári tudósok még mindig feltérképezik a rejtett törésvonalakat, amelyek közvetlenül a város alatt húzódnak. Ez egy emlékeztető arra, hogy még Alaszka legnagyobb városában is mindig a természet az úr. De közvetlenül a várostól délre maga a víz emelkedik fel egy hullámban, amely dacol minden logikával. Anchorage-től délre található a Turnagain Arm. Ez egy hosszú, keskeny öböl, amely mélyen belevág a földbe. Ez az egyik legfestőibb útvonal a világon, a Seward autópályán. De ez a víz nem az, aminek látszik. Először is a Turnagain Arm a világ egyik legmagasabb árapályával rendelkezik. A dagály és az apály közötti különbség akár 40 láb is lehet. Amikor bejön a dagály, nem csak lassan emelkedik, létrehoz valamit, amit árapály hullámnak hívnak. Ez egy hatalmas hullám, néha 6-10 láb magas, amely felrohan az öbölben. A megfelelő napokon valóban láthatsz szörfösöket, amint mérföldeken keresztül lovagolnak ezen az egyetlen hullámon. De itt a csavar, az öböl többi része hihetetlenül veszélyes. Amikor az apály elmegy, hatalmas, szürke iszaplaposokat hagy maga után. Ez az iszap szilárdnak tűnik, de olyan, mint a futó homok. Korábban egész szekereket nyelt el, és embereket kell menteni minden évben. Az öböl a híres felfedező James Cook kapitányról kapta a nevét 1778-ban. Az északnyugati átjárót kereste, de ez az öböl egy zsákutca volt, ezért újra vissza kellett fordulnia. Amit sokan figyelmen kívül hagynak, az az, hogy ez az öböl kritikus élőhely is. Ha szerencséd van, félreállhatsz, és láthatsz fehér beluga bálnák csoportjait úszni a vízben, halakat kergetni a dagály idején. És elrejtve az öböl melletti erdőkben van egy varázslatos vízesés, amelyet sok turista elhalad. Elbújva a Chugach State Parkban, Girdwood síváros közelében van egy kis ösvény, amely egy varázslatos helyre vezet, a Virgin Creek vízesésre. Ez nem egy óriási, dübörgő vízesés, ez egy 100 láb magas vízesés, amely lezúdul egy bőséges, mohos, ősi erdőn keresztül. A fák vastag zöld mohával vannak borítva, és a levegő hűvös és ködös. Enyhén szólva, elvarázsoltnak tűnik. Ez egy nagyon rövid túra az útról, talán csak 10 perc. Mivel olyan könnyű eljutni, a helyiek kedvenc helye. De sok turista az autópályán teljesen kihagyja. A vízesést a érintetlen és tiszta hangulata miatt nevezték el. De amit senki nem mond el neked, az az, hogy ennek a helynek sokkal régebbi története van. A helyiek szerint ez egy hagyományos gyógyítóhely volt a Tlingit nép számára. Suttognak egy rejtett meleg forrásról a vízesés alján, ami adta a víz gyógyító hírnevét. A kalandorok néha letérnek az ösvényről, felmásznak a sziklákon, hogy megpróbálják megtalálni ezt a rejtett forrást. A látogatók számára ez a tökéletes gyors megálló a lábak nyújtására, és egy darabja az esőerdőnek, amely ősinek és titkosnak tűnik. De ha látni akarod Alaszka többi lakóját, a következő állomás egy olyan hely, ahol garantáltak. Kicsit tovább a Seward autópályán található az Alaska Wildlife Conservation Center. Ez nem állatkert. Ez egy 200 holdas szentély az árva és sérült alaszkai állatok számára. Az itt élő állatok, mint az óriási medvék, jávorszarvasok, erdei bölények és pézsmaökrök nem engedhetők vissza a vadonba. Itt biztonságos helyük van az életre. A legjobb rész a turisták számára az elrendezés. Vezethetsz egy kört a parkon keresztül, vagy sétálhatsz egy emelt deszkajárdán, amely közvetlenül a medvekifutó fölé visz. Intim, biztonságos kilátást kaphatsz ezekre a hatalmas állatokra, amint barangolnak, játszanak és úsznak. Ez egy fantasztikus módja annak, hogy lásd Alaszka nagy ötösét.
különösen, ha nem látod őket a vadonban. De itt a megható, ismeretlen történet. Az egyik leghíresebb lakójuk egy Cheech nevű grizzly medve volt. Apró kölyökként mentették meg, miután anyját megsértette egy orvvadász. A központ személyzete kézzel nevelte fel. Terápiás foglalkozásai az állatgondozókkal, amelyek segítettek neki felépülni, annyira inspirálóak voltak, hogy alapjául szolgáltak egy gyermekkönyvnek a vadvilág etikájáról és a természetvédelemről. Ez egy olyan hely, amely nem csak bemutatóra szolgál, igazi fontos munkát végez, és csak lefelé az úton ettől a központtól egy tó őrzi egy eltűnt város szellemét. Üdvözöljük a Portage tónál egy olyan helyen, amelynek kísérteties szürkéskék színe van. Ez a furcsa szín az összes gleccser iszapból származik a vízben, a tó végén, mint egy óriási színpadi függöny, a Shakespeare Gletscher tornyosul. Ez az egész völgy lecke arról, milyen gyorsan változhat Alaska. Egészen az 1960-as évekig volt itt egy Portage nevű város. De az 1964-es földrengés mindent megváltoztatott. A földrengés 6-10 lábbal süllyesztette le a talajt itt. Az egész területet elöntötte a emelkedő dagály, és a város elpusztult, romjai most az iszap alatt vannak. De itt a igazán vad történet. A földrengés valahogy egy éjszakára le is csapolta az eredeti tavat, 1000 számra rekesztve a lazacokat. A tó végül újra megtelt, nagyobb lett, mint korábban, de most egy furcsa jelenségnek ad otthont. A helyiek szellemhalakról beszélnek, amelyek nagy lazacrajok, amelyek megjelennek a halradarokon, de aztán azonnal eltűnnek, valószínűleg a vastag, zavaros iszaptörmelék viharokban rejtőzve a fenéken. A turisták számára az egyetlen módja annak, hogy közelről lássák a gletschert, az az MV Ptarmigan, egy hajókirándulás, amely átkel a tavon. A hajó egészen a jéghez visz. És az autópálya, amely ide vezet, az egyik legszebb útvonalnak számít a bolygón. A szöldfestői autópálya nem csak egy út, maga a célpont. Ez a 127 mérföldes aszfaltcsík köti össze Anchorage Seward parti városával. Össz-amerikai út címet kapott, amely az ország legszebb útjainak van fenntartva. Egyik oldalon a Chugach-hegység meredek, sziklás falai vannak, a másikon az út a Turnagain Arm drámai partvonalához és fjordjaihoz simul. Több tucatnyi lehúzódó hely van az út mentén. Megállhatsz, hogy béluga bálnákat figyelj, láthass a sziklákon mászó daljúhokat, vagy vadbogyókat szedhess a nyár végén. Az autópálya áthalad a Kenai Nemzeti Vadvédelmi Rezervátumon, amely hihetetlen kilátást nyújt hegyekre, folyókra és gleccserekre, de itt az ismeretlen történet. Amit sokan figyelmen kívül hagynak, azok a kis emlékművek az út szélén. Ezt a hihetetlen autópályát kézzel építették az 1950-es években. A munka jelentős részét a WACS, a női hadsereg testülete végezte, ezek a nők végezték a kimerítő munkát, hogy ezt az utat bevésék a hegyoldalba. Történeteik gyakran feledésbe merülnek, de kemény munkájuk hozta létre ezt a mérnöki remek művet, amelyet ma már milliók élveznek. És ez az autópálya egy apró városba vezet, ahol repülőgépek szállnak le a vízen, közvetlenül egy történelmi dok mellett. A Seward autópálya mentén található a kis Moose Pass közösség. Csak körülbelül 200 lakosával könnyű pislogni és kihagyni, de ez a város a központja valami csodálatosnak, a repülőnézésnek. A város a Trail Lake körül épült, és bármely nyári napon láthatod a hidroplánokat felszállni és leszállni a jegeskék vízen, lélegzetelállító utakra viszik a turistákat a közeli gleccserek fölött. A város legfényképezettebb pontja a Trail Lake Lodge dokkja. Ez egy tökéletesen szimmetrikus fa dokk, amely kinyúlik a lenyűgöző tóba, hidroplánok kötve hozzá. Ez egy klasszikus alaszkai kép, de ennek a dokknak van egy titk. Ez nem mindig csak turistaház volt. A második világháború alatt ezt a tavat tengeri repülőgép bázisként használták katonai kiképzéshez. Amit senki nem mond el neked, az az, hogy búvárok nemrégiben felfedezték a tó alját. Elmerült légcsavarokat és más alkatrészeket találtak olyan gépekből, amelyek lezuhantak itt a veszélyes kiképzési gyakorlatok során. Ma egyedülálló, titkos snorkelés búvár helyszínné vált azok számára, akik a víz alá süllyedt történelem egy darabját szeretnék látni.
És ez a tó csak egy része a közelben lévő sokkal nagyobb és furcsább víztestnek. Közvetlenül Moose Pass után az autópálya a Kenai tó mentén halad. Ez egy hatalmas tó, 23 mérföld hosszú és több mint 850 láb mély. De az első dolog, amit észreveszel, a szín. Élénk, szinte természetellenes türkiz árnyalatú. Ez a szín a gletscheriszapból származik, és olyan fényes, hogy még felhős, esős napokon is világít. A tavat sűrű, zöld erdők veszik körül. A turisták számára sok ösvény vezet le eldugott öblökhöz és rejtett strandokhoz. Ez egy népszerű hely horgászatra és kempingezésre, de ez is a mély, hideg csend helye. Egy utazó megosztott egy történetet arról, hogy egyedül túrázott egy esős napon, elért egy privát öblöt, és a világ teljesen csendes volt. Belerakta a lábujjait a fagyos vízbe, és a csend olyan mély volt, hogy azt mondta, mintha maga a tó suttogná az ősi áradások titkait, amelyek kiválták. És vannak ősi titkai. Amit sokan figyelmen kívül hagynak, az az, hogy ez az egész terület emelkedik. Ahogy a hatalmas gleccserek olvadnak, a föld, megszabadulva a jég súlyától, lassan visszapattan. Ez a posztglaciális visszapattanás olyan dolgokat tár fel, amelyek 10 000 évig rejtve voltak, beleértve egy egész nemzeti parkot, tele szellem erdőkkel és élő gleccserek. A Seward autópálya végén található a Kenai Fjords Nemzeti Park. Ez a park az a hely, ahol a jégkorszak még mindig tart. Több mint 669 000 hold területet foglal el, és közel 40 gleccsernek ad otthont, amelyek a hatalmas Harding Icefieldből folynak. Ez Alaska egyik legnépszerűbb célpontja, és a legjobb módja annak, hogy lásd a hajó. A turistahajók elhagyják Seward kikötőjét, és mélyen bevisznek a fjordokba. Itt láthatod az igazi Alaskát. Láthatsz árapály gleccsereket, olyan gleccsereket, amelyek egyenesen az óceánba folynak. Hallani fogod a mennydörgő csattanást, amikor hatalmas jégdarabok borjadznak vagy leszakadnak és a tengerbe esnek. A víz tele van élet. Szinte garantáltan láthatsz fókákat aludni a jéghegyeken, komikus lundákat fészkelni a sziklákon, és ha szerencséd van, orkák csoportjait vadászni a mély vízben. De itt az ismeretlen történet, a park egy titkot rejt a víz alatt, ahogy a föld emelkedik az olvadó jégből, szellem erdőket tol fel. Ezek ősi fák, amelyeket gleccserek temettek el 1000 éve. Nagyon ritka, apályos merülések során láthatod ezeket a víz alá került fákat, tökéletesen konzerválva egy időkapszulát egy ökoszisztémáról, amely 10 000 évvel ezelőtt létezett. És mindez a jég egyetlen hatalmas jégtakaróból folyik, amely zavarba ejti az elmét. Ez a hely a Harding Icefield. Ez a Kenai Fjords Nemzeti Park szíve, és szinte lehetetlen megérteni a méretét, a fehér végtelen kiterjedése, amely 700 négyzetmérföldet fed le. Néhány helyen a jég akár 400 000 láb vastag is lehet. Ez a legnagyobb jégmező, amely teljes egészében az Egyesült Államokban található, és ez a forrása mindazoknak a gleccsereknek, amelyeket a parkban lát. A Seward festői autópálya nem csupán egy út, maga a cél. Ez a 127 mérföldes aszfaltcsík köti össze Anchorage-t Seward parti városával. Megkapta az Össz-amerikai út címet, amely az ország legszebb útjainak van fenntartva. Egyik oldalon a Chugach-hegység meredek, sziklás falai vannak, a másikon az út a Turnagain Arm drámai partvonalához és fjordjaihoz simul. Több tucatnyi, lehúzódó hely van az út mentén. Megállhatsz, hogy bélugabálnákat figyelj, láthass a sziklákon mászó daljuhokat vagy vadbogyókat szedhess a nyár végén. Az autópálya áthalad a Kenai Nemzeti Vadvédelmi Rezervátumon, hihetetlen kilátást nyújtva hegyekre, folyókra és gleccserekre. De itt az ismeretlen történet, amit sokan figyelmen kívül hagynak, azok a kis emlékművek az út szélén. Ezt a hihetetlen autópályát kézzel építették az 1950-es években. A munka jelentős részét a Vaks, a női hadsereg testülete végezte.
Ezek a nők végezték a kimerítő munkát, hogy ezt az utat bevéssék a hegyoldalba. Történeteik gyakran feledésbe merülnek, de kemény munkájuk hozta létre ezt a mérnöki remekművet, amelyet ma már emberek milliói élveznek. És ez az autópálya egy apró városba vezet, ahol repülőgépek szállnak le a vízen, közvetlenül egy történelmi dok mellett. A Seward autópálya mentén található a kis Moose Pass közösség. Csak körülbelül 200 lakosával könnyű pislogni és kihagyni. De ez a város a központja valami csodálatosnak, a repülőnézésnek. A város a Trail Lake körül épült, és bármely nyári napon láthatod a hidroplánokat felszállni és leszállni a jegeskék vízen, lélegzetelállító utakra viszik a turistákat a közeli gleccserek fölött. A város legfényképezettebb pontja a Trail Lake Lodge dokkja. Ez egy tökéletesen szimmetrikus fadok, amely kinyúlik a lenyűgöző tóba, hidroplánok kötve hozzá. Ez egy klasszikus alaszkai kép. De ennek a doknak van egy titka. Ez nem mindig csak turistaház volt. A II. Világháború alatt ezt a tavat tengeri repülőgép bázisként használták katonai kiképzéshez. Amit senki nem mond el neked, az, hogy búvárok nemrégiben felfedezték a tó alját. Elmerült légcsavarokat és más alkatrészeket találtak olyan gépekből, amelyek lezuhantak itt a veszélyes kiképzési gyakorlatok során. Ma egyedülálló titkos snorkelés búvár helyszínné vált azok számára, akik a víz alá süllyedt történelem egy darabját szeretnék látni. És ez a tó csak egy része a közelben lévő, sokkal nagyobb és furcsább víztestnek. Közvetlenül Moose Pass után az autópálya a Kenai tó mentén halad. Ez egy hatalmas tó, 23 mérföld hosszú és több mint 850 láb mély. De az első dolog, amit észreveszel, a szín, élénk, szinte természetellenes türkiz árnyalatú. Ez a szín a gleccser iszapból származik, és olyan fényes, hogy még felhős, esős napokon is világít. A tavat sűrű, zöld erdők veszik körül. A turisták számára sok ösvény vezet le eldugott öblökhöz és rejtett strandokhoz. Ez egy népszerű hely horgászatra és kempingezésre, de ez is a mély, hideg csend helye. Egy utazó megosztott egy történetet arról, hogy egyedül túrázott egy esős napon. Elért egy privát öblöt, és a világ teljesen csendes volt. Belerakta a lábujjait a fagyos vízbe, és a csend olyan mély volt, hogy azt mondta, mintha maga a tó suttogná az ősi áradások titkait, amelyek kiválták. És vannak ősi titkai. Amit sokan figyelmen kívül hagynak, az, hogy ez az egész terület emelkedik. Ahogy a hatalmas gleccserek olvadnak, a föld, megszabadulva a jég súlyától, lassan visszapattan. Ez a posztglaciális visszapattanás olyan dolgokat tár fel, amelyek 10 000 évig rejtve voltak, beleértve egy egész nemzeti parkot tele szellemerdőkkel és élő gleccserek. A Seward autópálya végén található a Kenai Fjords Nemzeti Park. Ez a park az a hely, ahol a jégkorszak még mindig tart, több mint 669 000 holt területet foglal el, és közel 40 gleccsernek ad otthont, amelyek a hatalmas Harding Icefieldből folynak. Ez Alaska egyik legnépszerűbb célpontja, és a legjobb módja annak, hogy lásd a hajó. A turistahajók elhagyják Seward kikötőjét, és mélyen bevisznek a fjordokba. Itt láthatod az igazi Alaskát. Láthatsz Arapai gleccsereket, olyan gleccsereket, amelyek egyenesen az óceánba folynak, hallani fogod a mennydörgő csattanást, amikor hatalmas jégdarabok borjacnak vagy leszakadnak és a tengerbe esnek. A víz tele van élettel. Szinte garantáltan láthatsz fókákat aludni a jéghegyeken, komikus lundákat fészkelni a sziklákon, és ha szerencséd van, orkák csoportjait vadászni a mély vízben. De itt az ismeretlen történet. A park egy titkot rejt a víz alatt. Ahogy a föld emelkedik az olvadó jégből, szellem erdőket tol fel. Ezek ősi fák, amelyeket gleccserek temettek el 1000 éve. Nagyon ritka, apályos merülések során láthatod ezeket a víz alá került fákat, tökéletesen konzerválva, egy időkapszulát egy ökoszisztémáról, amely 10 000 évvel ezelőtt létezett. És mindez a jég egyetlen hatalmas jégtakaróból folyik, amely zavarba ejti az elmét. Ez a hely a Harding Icefield. Ez a Kenai Fjords Nemzeti Park szíve,
és szinte lehetetlen megérteni a méretét. Ez a fehér végtelen kiterjedése, amely 700 négyzetmérföldet fed le. Néhány helyen a jég akár 400 000 láb vastag is lehet. Ez a legnagyobb jégmező, amely teljes egészében az Egyesült Államokban található, és ez a forrása mindazoknak a gleccsereknek, amelyeket a parkban lát. A legtöbb turista számára a jégmező olyasmi, amit csak hajóról vagy repülőről láthat. De az igazán kalandvágyók számára van egy módja, hogy gyaloglássák. A Harding Icefield Trail. Ez egy nehéz, 8 mérföldes oda-vissza túra, amely több mint 3000 lábat emelkedik. Ez egy nehéz napmunka. De a jutalom az egyik leghihetetlenebb kilátás a földön. Az ösvény szélén állsz, és csak egy hatalmas fehér jégsivatagot láthatsz a horizonttól a horizontig. A korai felfedezők ezt a helyet járhatatlannak nevezték. Egy híres és szomorú expedíció az 1930-as években megpróbált átkelni rajta. A csapat elveszett a rejtett hasadékokban, a naplóik, amelyeket évekkel később találtak meg, felfedték, hogy utolsó napjaik tele voltak furcsa, hallucinációs látomásokkal, amelyeket az átjárót őrző jégszellemekre fogtak. Ez az egész vadvilág egy olyan városon keresztül érhető el, amely egy aranylázból született. Seward városa az átjáró mindehez a kalandhoz. Ez egy kicsi, bájos kikötőváros, körülbelül 2800 lakossal. De tele van történelemmel. Ez a történelmi Iditarod Trail, a híres kutyaszán útvonal hivatalos vége. Maga a kikötő lenyűgöző, elektromos kék víz tükrözi vissza a várost körülvevő hófötte csúcsokat. Ez a kiindulópont a fjord túrákhoz, a halászhajókhoz és a kajakozáshoz. A város ad otthont az Alaska Sea Life Centernek is, egy világszínvonalú tengeri biológiai kutatóközpontnak, ahol közelről láthatsz lundákat, oroszlánfókákat és fókákat. De a város története az aranylázra épült. 1898 házban ez a hely felvirágzó várossá vált, tele aranyásokkal, szalonokkal és vadkarakterek. És itt a szórakoztató, ismeretlen történet. A város tele volt whisky rejtek helyekkel. A szalonok tulajdonosai és a bányászok elásták a drága whiskyjüket, hogy elrejtsék a tolvajok elől, vagy később a kormány elől a szesztilalom idején. Még ma is a tengerparti sétálók és az új épületek alapozásait ásó emberek néha kiásnak ilyen eltemetett palackokat az 1800-as évekből, egy folyékony kincset az aranylázból. És az öböl, ahol ez a város fekszik, egy szent napról kapta a nevét azoktól az oroszoktól, akik egykor uralták ezt a földet. Seward a Resurrection Bay fejénél fekszik. Ez egy mély, 18 mérföld hosszú fjord. Meredek falai egyenesen kiemelkednek az üvegszerű vízből, megvédve azt a nyílt, csendes óceán erős hullámzásától. Ez a védelem teszi kiváló helyszínné a bálnalesre nyáron, a hosszúszárnyú bálnák és az orkák gyakran mélyen bejönnek az öbölbe táplálkozni. Az öböl a nevét 1792-ben kapta egy orosz szőrmekereskedőtől, Alexander Baranovtól. Feltérképezte a partot, és húsvét vasárnap vitorlázott be ebbe a védett öbölbe, ezért feltámadás öbölnek nevezte el. De amit senki nem mond el neked, az az, hogy ezeknek az orosz szőrmekereskedőknek sötét titkuk volt. Arról voltak ismertek, hogy elrejtették saját hajóroncsaikat itt. A történet szerint egyes kapitányok szándékosan süllyesztették el a régebbi hajóikat ezekben a nyugodt, mély vizekben, hogy igényeljék a biztosítási pénzt. A hajót elveszett a tengeren, jelentették egy viharban. A Resurrection Bay mély, hideg alját felfedező búvárok ágyúkat, orosz ortodox ikonokat és más ereklyéket találtak ezekből az 1800-as szellemutazásokból, hajókból, amelyeket soha nem szántak arra, hogy megtalálják. És ezen az öböl körül a táj a színek lázadásában robban fel a rövid, intenzív nyár alatt. Amikor Alaszkára gondolsz, talán jégre és hóra gondolsz, de egy alaszkai nyár a színek robbanása. A hosszú napok közel 24 órányi napfénnyel üvegház hatást keltenek, vadvirágok nőnek mindenhol. Az autópályák lila lupin mezőkkel vannak szegélyezve, de a leghíresebb mindközül a tűzfű. Ez Alaszka állami virága, magas szárú, élénk rózsaszín és magenta virágokkal. Ziaur Last. Több mint 2000 vadvirágfaj található az államban.
A tűzfű a nevét onnan kapta, hogy az egyik első növény, amely visszanő egy erdőtűz után, gyógyítva az égett földet. Júliusban egész rétek és hegyoldalak égnek ebben az élénk rózsaszín színben, de van egy régebbi történet. A tlingitvének évszázadok óta használják a tűzfüvet. Teát főznek belőle, amelyről azt mondják, hogy gyógyítja a szívfájdalmat. Ezt a gyógymódot állítólag az ősi túlélési mesék szülték, amikor a falvaknak újjá kellett épülniük a vulkánkitörések után. A tűzfű, amely először nőtt ki a hamuból, az ellenálló képesség és a gyógyulás szimbólumává vált, gyógymód a veszteség szomorúságára, és ez az ellenálló képesség érezhető az egész parton, egy vékony földsávon, amely 5 mérföldre nyúlik be a tengerbe. A Stirling autópálya legvégén van egy hely, amit Homer Spitnek hívnak. Ez egy keskeny, 4,5 mérföld hosszú kavicsos sáv, amely kinyúlik a Kachemak Bay gyönyörű, hideg vizébe. Ez szó szerint az út vége. Ez a világ leghosszabb természetes földnyelve. A Spit egy vibráló, furcsa hely. Tele van apró üzletekkel, művészeti galériákkal és tengeri éttermekkel, helyileg kunyhóknak nevezik, amelyek cölöpökön épültek a víz fölé. Kempingezhetsz közvetlenül a strandon, hegyek és vulkánok sziluettjeivel a öböl túloldalán. Ez a világ laposhal halászati fővárosa is, és valamilyen oknál fogva ez otthona több mint 200 kopasz sasnak, amelyek télen gyűlnek össze itt. De itt a vad tény. A Spitet a Gletscher lefolyása építette 15 000 évvel ezelőtt. Ez egy szikla és homokhalom, amelyet egy visszavonuló Gletscher dobott le, és mivel olyan régi, jégkorszaki titkokat őriz, nagy viharok idején a hullámok felkavarják a strandot, és az emberek eltemetett mamutcsontokat, sőt ősi agyarakat is találnak, amelyeket a partra mostak, közvetlen kapcsolatot azokkal a hatalmas lényekkel, amelyek egykor ezen a földön jártak. De ha látni akarod Alaszka élő óriásait, el kell menned egy katasztrófáról elnevezett parkba. Üdvözöljük a Katmai Nemzeti Parkban és rezervátumban. Ez a 4 millió holdas park 2 dologról híres. Először is ez volt a Novarupta kitörés helyszíne 1912-ben, a 20. század legnagyobb vulkánkitörése létrehozta a 10 000 füst völgyét, a hamu és gőztáját. De ma a medvékről híres, pontosabban a Brooks vízesésekről. Ez az a hely, amit láttál a képeken. Több tucat hatalmas barna medve gyűlik össze itt, hogy lazacot fogjon, amikor felfelé ugrálnak a folyón. Ez a föld egyik legnagyobb vadvilági spektákuluma. A park annyira híres lett emiatt, hogy minden évben online megrendezi a Kövér Medve hetet, egy versenyt, ahol az emberek szavaznak a legducibb medvére, aki térre készül. De itt van egy kevéssé ismert titok a szórakozás mögött. A park egyik jól ismert medvéje, a 480-as számú, nagy kedvenc volt a rajongók körében, amit sokan nem tudtak, hogy az 1990-es években túlélte egy orvvadász támadását. A parkőrök mentették meg és kezelték egy titkos művelet során. A parkőrök csendes, titkos mentőakcióinak és e csodálatos állatok védelme iránti elkötelezettségüknek élő szimbólumává vált. És akármilyen nagyok ezek a medvék, van egy még nagyobb unokatestvérük egy közeli szigeten, a Kodiak-sziget Alaszka Smaragd szigete. Ez a második legnagyobb sziget az Egyesült Államokban, több mint 3500 négyzetmérföld. Az jeges északtól eltérően Kodiak egy buja, zöld esőerdő, ködös hegyeket mély, zöld erdők borítják, amelyek egészen a kobaltkék öblökig futnak. De a sziget természetesen a lakóiról a leghíresebb, a Kodiak medvékről. Ezek a barna medve egy egyedülálló alfaja és a legnagyobbak a világon. Hátsó lábukon több mint 10 láb magasra állhatnak, és több mint 1500 fontot nyomhatnak. Évezredek óta elszigeteltek ezen a szigeten, hatalmasra nőttek a lazac gazdag étrendjén. Az őslakos alutiik emberek több mint 7000 éve élnek itt. Ősi legendáik óriási halakról szólnak, amelyek partra sodródtak. Ezek a valóságban partra sodródott bálnák voltak. A bálnák annyi élelmet és anyagot biztosítottak az embereknek, hogy ez megszülte a sziget gazdag totemfaragási és művészeti hagyományát, mint módot arra, hogy tiszteletben tartsák a tengere hatalmas ajándékait, de Alaszka összes szigete és partja közül a leghíresebb ikonja egy egyetlen hegy a központban. Denali Nemzeti Park és Rezervátum.
Ez az az Alaszka, amiről a legtöbb ember álmodik. 6 millió holdvadon egyetlen 92 mérföld hosszú út vezet a szívébe. Ez egy olyan park, ahol az állatok uralkodnak. Farkasokat, grizzly-medvéket, jávorszarvasokat és hatalmas rénszarvas csordákat láthatsz szabadon barangolni. Ősszel a tundra talaja tüzes vörös, narancssárga és sárga szőnyegben robban fel. A park természetesen Észak-Amerika legmagasabb hegyének ad otthont, de itt a csavar, a park annyira hatalmas és a hegy olyan magas, hogy saját időjárási rendszert hoz létre. Az eredmény? A látogatóknak csak körülbelül 30%-a látja valójában a hegy csúcsát, a többi időben vastag felhőtakaró rejti el az őslakos Athabasc nép, amely Denalinak nevezte a hegyet, ami a magas egyet jelent, mindig is tisztelte az erejét. Egy korai 1906-ban tett mászási kísérlet kudarccal és lázadással végződött. A mászók naplóikban azt írták, hogy átkozott időjárás szellemek fordították vissza őket, amelyek mintha őrizték volna a hágót. Egy történet, amely nagyon valóságosnak tűnik, amikor látod a felhőket örvénylelni a rejtett csúcs körül. Látod, amikor az a csúcs megjelenik, a föld egyik leginkább lélegzetelállító és ijesztő látványa. Denali. Évekig Mount McKinley-nek hívták, de visszaadták az eredeti Athabasc nevét. Ez az észak-amerikai hegyek királya, 20.310 láb maga. De ami annyira hatalmassá teszi, az nem csak a magassága, hanem a dombor műve. A legtöbb nagy hegy egy magas fennsíkon kezdődik, a Denali szinte egyenesen emelkedik egy 2000 láb alacsonyan fekvő területről, ami azt jelenti, hogy majdnem 18 000 lábnyi hegyet látsz. Ez egy jég- és sziklafal, amely dacol a hittel. Csak körülbelül 1000 ember próbálja megmászni minden évben, és csak körülbelül a fele éri el. Az alaptábor 7200 lábnál van. Még a ritka, tökéletesen tiszta napokon is, amikor a hegy teljesen látható a park útjáról, a csúcsát gyakran egy lencse alakú felhő borítja, egy furcsa lencse alakú felhő, amely kalapként ül a csúcson. A hegy körül repülőnézés túrákat vezető pilóták furcsa jelenségről számoltak be, csúcs déli bábokról. Tiszta, de szeles napokon a levegőben lévő jégkristályok azt eredményezhetik, hogy a csúcs közelében lévő mászók egyszerűen eltűnnek a ködben, vagy hogy árnyékmászók vannak a gerinceken. Ez egy optikai illúzió, amely visszhangozza az elveszett expedíciók régi mítoszait. De nem kell megmásznod ezt a hegyet ahhoz, hogy hihetetlen kilátásod legyen rá. Egy apró sziklás kiemelkedésen, úgynevezett Nunatakon trónolva, amelyet a Denali Nemzeti Park hatalmas Rudd gleccser vesz körül, a Sheldon Chalet található. Ez nem egy rusztikus faház, ez a bolygó egyik legtávolabbi és legluxusabb ökoszálláshelye. Ahhoz, hogy ide juss, speciális helikoptert kell venned. Nincsenek utak, nincsenek ösvények. A ház egy dologra van tervezve, a kilátás. A falak ablakok, amelyek 360 fokos panorámát nyújtanak a Denalira és a környező csúcsokra, annyira távoli, hogy a troposzféra egyik legvékonyabb foltja alatt található. Mit jelent ez? Ez az egyik legjobb hely a Földön, ahol láthatod az északi fényt. A vendégek arról számolnak be, hogy szeptembertől áprilisig minden harmadik éjszaka látják az aurórát, közvetlenül a privát teraszukról. De ez a luxus áron van. Felfelé halad a $2300 egy éjszakáért. Az ismeretlen történet? A házat egy család építette, hogy tiszteletben tartsa ősüket, Don Sheldont, egy legendás alaszkai bozótpilótát, aki a közelben zuhant le. Arról álmodott, hogy épít itt egy szállást. A vendégek néha beszámoltak arról, hogy furcsa árnyékot látnak a jégen a nap visszatükröződésében. Egy árnyékot, amely az eredeti gépére hasonlít. És azok számára, akik nem tudnak helikoptert fogni, van egy másik módja annak, hogy lássák ezeket a csodálatos kilátásokat vonattal. Az Alaska Railroad egy igazi ikon. 470 mérföldön keresztül húzódik, délen Sewardtól északon Fairbanksig áthaladva közvetlenül Anchorage-en és a Denali Nemzeti Park szélén. Ez enyhén szólva a világ egyik legszebb vonatútja. A legjobb utazási mód a Gold Star szolgáltatási kocsikban van, ezek emeletes kocsik üvegkupolás mennyezettel. Ez azt jelenti, hogy 360 fokos kilátást kapsz, ahogy a vonat átsiklik távoli kanyonokon, hatalmas hidakon és völgyeken, amelyeket egyszerűen nem láthatsz egyetlen útról sem.
A vonatnak le kell lassítania a síneken lévő jávorszarvasok és medvék miatt, de ennek a történelmi vasútnak titkos múltja van. A síneket az 1920-as években építették, követve a régi bányászati útvonalakat. A szesztilalom idején, amikor az alkohol illegális volt, ez a vonat volt a fő módja annak, hogy illegális viszkit csempészenek Alaszka távoli belsejébe. Éjféli vonatok, amelyek fény nélkül és nem hivatalos menetrenddel közlekedtek, szállították a titkos rakományt, a kalauzok és a mérnökök mind benne voltak a titokban, létrehozva egy rejtett hálózatot, amely a távoli bányászati táborokat ellátta tiltott italú. És ez a vonat elvisz északra egy városba, amely az északi fények fővárosa. Fairbanks közelében, Alaszka mély sötét szívében van egy hely, amit Borealis Base Campnek hívnak. Ez nem egy szokásos szálloda, ez modern üvegkupolás iglók gyűjteménye, amelyet egy 100 holdas északi erdő közepén helyeztek el. Ezek az átlátszó, ívelt ablakok 16 lábnyit foglalnak el a tetőből, ami azt jelenti, hogy a meleg ágyadban fekve nézheted, ahogy az északi fény táncol feletted az egész égen. Ez a terület tökéletes a sarki fény megtekintésére szeptembertől márciusig. Maguk a fülkék a skandináviai hagyományos számi lakhelyek ihlették, de futurisztikus luxus csavarral. Ez egy módja annak, hogy mélyen az északi sarki vadonban legyél, de teljes kényelemben. De itt az ismeretlen történet, a tábort egy igazi esemény ihlette az 1950-es évekből. Egy hatalmas meteorzápor világította meg az eget az egyik helyi kutyaszám-verseny alatt. A fény olyan erős volt, hogy a versenyzők azt mondták, mintha nappali fény lett volna. A bázistábor alapítója újra akarta teremteni azt az érzést, hogy teljesen elmerülsz az égben. Titkos részletként az egyik iglónak van egy csillagtérképe, arról a meteorzáporról az üvegbe vésve, egy rejtett tisztelgés, amelyet csak kevesen ismernek. És ha az üvegiglú nem a te stílusod, van egy másik melegebb módja annak, hogy megnézd a sarki fényt a közelben. Körülbelül 60 mérföldre Fairbankstől egy hosszú út végén van a Chena Hot Springs Resort. Ez a hely híres. Képzeld el, hogy ülsz egy hatalmas szabadtéri medencében, természetes forró ásványvízben, gőz emelkedik körülötted, miközben a hőmérséklet kint 20 fokkal a nulla alatt van, és a sarki fény örvénylik felett. Ez egy szürreális és varázslatos élmény. A forrásokat 1905-ben fedezték fel az aranyások, reumatizmustól és más fájdalmaktól szenvedtek, és hallották a helyi legendákat egy csodaszer forrásról. Megtalálták és megszületett az üdülőhely. Ma az üdülőhely híres a jég múzeumáról is. Ez egy egész évben fagyottan tartott épület, tele csodálatos jégszobrokkal. Még italt is kaphatsz a jégbárban, jégből készült pohárban, de itt a történet, amit sokan nem tudnak. Az eredeti bányászok, akik itt fürödtek, valóban hitték, hogy a víz varázslatos. Napokig áztatták magukat. Egy rejtett barlangban, az eredeti forrás közelében a vezetők egy pár megkövesedett aranyású csizmát találtak az 1910-es évekből. A víz ásványai az évtizedek során kőkeményre változtatták őket. De hogy lásd az igazi éjszakot, magad mögött kell hagynod az üdülőhelyeket, és fel kell menned egy magányos autópályára. Ez a James W. Dalton autópálya. Ez egy 414 mérföldes út, többnyire kavicsos, amely Fairbankstől északra egészen Prudhoe Bayig és a Jaggers-tengerig fut. Ezt az utat az Ice Road Truckers tévéműsor tette híressé. Az 1970-es években épült, hogy kiszolgálja a transz-alaszkai kőolajvezetéket, és az óriási kőolajvezeték az egész hosszában az út mentén kígyózik. Ez egy sehova vezető út. Ez a szürreális, üres elszigeteltség helyszíne. Végtelen sarki tundrán vezetsz át. Szinte nincsenek szolgáltatások. Valójában van egy 240 mérföld hosszú szakasz, egyetlen benzinkút, étterem vagy szálloda nélkül. Ez a leghosszabb szakasz a szolgáltatások között bármely autópályán Észak-Amerikában. Azok a teherautó sofőrök, akik ezt az útvonalat vezetik, különleges fajta. És nekik is megvannak a saját történeteik, kőolajvezeték szellemekről beszélnek. Ezek déli bábok, különösen a hideg, sötét telek során,
amelyek úgy néznek ki, mint az 1970-es évek olajmunkásainak alakjai, azoké a férfiaké, akik építették a kőolajvezetéket. Azt mondják, látják őket sétálni az út mentén, de eltűnnek, amikor a teherautó közel ér. És ez az út az egyetlen módja annak, hogy közel kerülj Amerika legtávolabbi és érintetlen nemzeti parkjához. Gates of the Arctic Nemzeti Park és Rezervátum. A neve mindent elmond. Ez a park teljes egészében az északi sarkkör felett van, 8,4 millió hold nyers rögös vadon, és itt a csavar, nincsenek utak, nincsenek ösvények, nincsenek létesítmények, nincsenek kempingek, semmi. Ez az Egyesült Államok legészakibb nemzeti parkja, és a föld egyik utolsó igazán vadhelye. A parkot a Brooks Range szaggatott csúcsai uralják. A Gates of the Arctic nevet egy felfedező adta, aki 2 hegyet látott, amelyek mintha őrizték volna az átjárót a mély éjszakra. Ahhoz, hogy ide látogass, be kell repülnöd egy bozót repülővel és magadra hagynak, vagy be kell túráznod a Dalton autópályáról. A Gwich'in népnek, akik évezredek óta élnek ezen a földön, legendái vannak erről a helyről. Legendáik figyelmeztetnek a szélszellemekre, amelyek az átjárókban élnek. Ezek a szellemek azt mondják, trükkösek és erősek, és egyszer csapdába ejtettek egy csapat felfedezőt egy örök hóviharban a föld megsértése miatt. Ez egy olyan hely, amely nem fogadja szívesen az embereket és tiszteletet követel. De Alaszka vadsága nem csak északon van. Ott van a délkeleti lenyűgöző fjordokban is, a Glacier Bay Nemzeti Park és Rezervátum UNESCO világörökségi helyszín Alaszka délkeleti részén. Ez egy hatalmas öböl, több mint 1000 négyzetmérföld, tele árapály gleccserekkel. Ez egy olyan hely, amit egy tengerjáró hajóról vagy egy túrahajóról láthatsz. Mély fjordokon hajózol fel, és nézed, ahogy 1000 tonnás jégdarabok borjadznak le olyan gleccserekről, mint a Margerie és a Johns Hopkins, mennydörgésszerű hanggal zuhannak a tengerbe. Az öböl híres a hosszú szárnyú bálnáiról is, amelyek egy okos trükköt használnak, az úgynevezett buborékhálóval táplálkozást. Egy csoportbálna körbe úszik, buborékokat fújva, hogy létrehozzon egy hálót a halak csapdába ejtésére, majd szélesre tárt szájjal törnek fel a központon keresztül, de itt a csodálatos tény, ez az öböl 250 évvel ezelőtt nem létezett. 1750-ben szinte az egész szilárd jég volt. A gleccser azóta 65 mérföldet húzódott vissza, ami az egyik leggyorsabb visszahúzódás, amit valaha feljegyeztek. És az itt élő tlingit törzseknek szóbeli történelmük van, amely pontosan ezt a történetet meséli el. Őseiknek el kellett menekülniük a közeledő jég elől a kenúikban. Történeteik mennydörgő folyókról és az jégszörnyről szólnak, amely elnyelte hazájukat, ami tökéletes leírása a kis jégkorszaknak, amely most végre véget ér. Egész Alaszka fővárosa egy város ebben a régióban, amelyhez még csak autóval sem tudsz eljutni. Van egy része Amerikának, amely úgy érzi, mintha egy másik világ lenne. Egy hely az őserdőknek, kék jég, kígyóknak és városoknak, amelyek lebegnek a vízen. Ez egy szigetek és vizek labirintusa, egy hely, ahol az esőerdő találkozik a gleccserrel. Ezt hosszú tengeri útnak hívják, egy védett útvonal, amely Alaszka délkeleti partvidéki szigetcsoportján keresztül kígyózik, és az itt lévő városok mások. Ezek a civilizáció előőrzei, amelyek egy hatalmas, megszelídítetlen vadon széléhez tapadnak. Ahhoz, hogy ide juss, magad mögött kell hagynod a szárazföldet, mert ahová megyünk, nincsenek utak. Utunk az Egyesült Államok legszokatlanabb fővárosában kezdődik. Üdvözöljük Juneauban, Alaszka fővárosában. De ez nem egy olyan főváros, mint bármely más. Ez egy 30 000 fős város, amely a Gatineau csatorna lehetetlenül mély kéksége és a hatalmas hegycsúcsok nyomasztó súlya közé szorul. Ezek mögött a csúcsok mögött fekszik a Juneau Icefield, egy 1500 négyzetmérföldes jégfolyó, az 5. legnagyobb jégmező az egész nyugati féltekén. Látod, nincsenek utak, amelyek Juneauba vezetnek, ide nem tudsz autóval eljutni. Ez az egyetlen Egyesült Államokbeli főváros, amely autóval elérhetetlen. Minden személy, minden autó, minden élelmiszeres táska és minden fadarab kétféleképpen érkezik,
hajóval vagy repülővel. A város valójában egy sziget, amelyet a kontinens többi részétől több ezer négyzetmérföldnyi áthatolhatatlan hegy és jég vág el. Ez az elszigeteltség furcsa és varázslatos légkört teremt. Ez egy város, a Tongass Nemzeti Erdő szívében, a világ legnagyobb, mérsékelt égövi esőerdőjében. Moha lóg minden ágon, és a levegő vastag a nedves cédrusz és a tenger illatától. A turisták számára a város egyedülálló földrajza teljes mértékben látható. A legnépszerűbb dolog a Gold Belt villamos. Ez egy hatalmas villamos kocsi, amely a tengerjáró hajók dokkjaitól közvetlenül a város központjában fut, és egyenesen a Roberts-hegy oldalán megy fel. Az emelkedő lélegzetel állítóan meredek. Alig néhány perc alatt emel fel a tengerszintről az 1800 láb magasan lévő alpesi rétegre. Magad alatt hagyod az esőerdő lombkoronáját, és egy vadvirágokból és hófoltos sziklákból álló szubarktikus tundrára érkezel. Innen Istenhez hasonló kilátás nyílik a városra, a Gastineau csatorna mély fjordjára és a Douglas-sziget hófötte csúcsaira a víz túlsó oldalán. De itt van egy vicces történet arról, hogyan alapították a várost. Mint oly sok alaszkai város, ez is az aranylázban született. 1880-ban két aranyásót, Joe Junot és Richard Harrist, Covey nevű Tlingit főnök vezette erre a területre. Találtak aranyat és sokat. De a legenda szerint az egyik alapító, Joe Juno megjátszotta kezdeti aranyleletét. A történet azt állítja, hogy besózta a patakot, beleszórva a már nála lévő aranyport a vízbe, hogy több befektetőt vonzzon és fellendülő várost indítson. Ha igaz, működött. A Harris-Juno felfedezés beindította az egyik első nagy alaszkai aranylázat, és Juneau városa egyik napról a másikra született. És ahogy kinézel a kikötőre, láthatsz egy óriási életnagyságú bronz szobrot egy ugró bálnáról. Gyönyörű, de nem csak művészet. Az a bálna, amelyet Tahku néven ismernek, egy időkapszula. A 2000. évben zárták le, tele a városból származó tárgyakkal, levelekkel és műtárgyakkal, egy üzenettel a palackban a jövő számára. A tervek szerint 2100-ban nyitják. Hagyva, hogy elgondolkodjunk azon, mit fognak gondolni a jövő emberei a világról, amelyet hátrahagytunk, de Juneau leghíresebb lakója nem egy személy, sőt még csak nem is egy bálna. Ez egy 13 mérföld hosszú jégkígyó, Juneau belvárosától csak néhány percnyi autóútra található a Mendenhall Gletscher. Ez a régió ikonja, egy 13 mérföld hosszú kék jégkígyó, amely a Juneau Icefieldből kanyarog le, és a fagyos, iszappal teli Mendenhall tóban ér véget. Közvetlenül az arca mellett van a hatalmas Nugget vízesés, egy óriási többszintes vízesés, amely több száz lábnyit dübörög a tóba, ráesve a Gletscher arcáról borjadzott jéghegyekre. A puszta hozzáférhetőség megdöbbentő. Leállíthatod az autódat, és egy rövid, medvebiztos ösvényen való séta után ott állsz egy jégfolyó jelenlétében, amely az utolsó jégkorszakban született. A Gletscher mindig mozog. Nem láthatod, de minden egyes nap körülbelül 2 lábat halad előre és húzódik vissza, az alatta lévő sziklát finom porrá őrölve. Maga a látogatóközpont, amelyet 1962-ben építettek, lenyűgöző panorámás kilátást nyújt, de egy csendes drámai történetet is mesél. Amikor a központ épült, a Gletscher arca közvetlenül a szélén volt. Ma több mint 1 mérföldön át kell nézned a tavon, hogy lásd, visszahúzódik és gyorsan húzódik vissza. De a Gletscher a leghíresebb a jégbarlangjairól. Ezek túlvilági, szinte természetfeletti kinézetű alagutak, amelyeket folyóvíz olvasztott a Gletscherbe. Elérésük önmagában is kaland. Kajakoznod kell az jeges tavon, felhúzni a hajódat a sziklás partra, és túráznod kell a Gletscher szélének kopár, holdszerű táján. Ha találsz egy nyílást, és elég bátor vagy, hogy bemenj, akkor a lehetetlen színek világába lépsz. A jég belül földön túli, ragyogó kéken izzik. Ez nem fénytrükk, a sűrű Gletscherjég elnyeli a spektrum minden más színét, csak azt a mély, élénk azúrt tükrözve. A Gletscher Thomas Mendenhallról nevezték el, egy tudósról, aki amikor először tanulmányozta az 1890-es években, azt írta, hogy hallja a jeget. Azt írta le, hogy nyög, morgolódik és repedezik, mintha élő dolog lenne. Ez helyi legendákhoz vezetett. A Tlingit nép régóta tudja, hogy a jég él.
A parkőrök és a túrázók furcsa, megmagyarázhatatlan kék fényeket jelentettek, amelyek mélyen a jégbarlangokban vibrálnak, különösen éjszaka. A tudósok szerint ez valószínűleg piezoelektromos szikrák, statikus elektromosság, amelyet a mozgó jég stressze és nyomása hoz létre. De mások, azok, akik a kék barlangokban álltak és érezték, hogy a jég lélegzik, a rejtélyesebb magyarázatokat részesítik előnyben. Juneau egyben az átjáró is a még távolabbi csodákhoz. Innen hajókirándulást tehetsz a Tracy Arm Fjordba, egy olyan helyre, ahol a Mendenhall városi parknak tűnik. Ez egy igazi keskeny fjord, több mint 30 mérföldön kanyarog, meredek gránit sziklákkal, amelyek 3000 lábat emelkednek ki a vízből. Ennek a drámai víziútnak a végén található az Iker-Sawyer gleccserek. Itt hallhatod fehér mennydörgést, annak a hangját, ahogy a házméretű jégtömbök borjadzanak, vagyis letörnek a gleccser arcáról, és a tengerbe zuhannak. A víz jég labirintusa annyira tele van jégdarabokkal, hogy a hajóknak óvatosan kell utat találniuk. A kikötői fókák ezeket az úszó jégdarabokat használják bölcsődének, és több százat láthatsz belőlük, kölykeikkel együtt, pihenni csak néhány méterre a gleccsertől. Ez egy zsigeri, erőteljes emlékeztető a nyers, jégkorszaki erőre, amely kiválta ezt az egész partvonalat. De hogy megtaláld ennek a régiónak az igazi történelmét, délre kell utaznod, egy városba, ahol Oroszország és Amerika összeütközött. Üdvözöljük Sitkában, egy ködös, gyönyörű városban, szigetek együttesén. Ez a hely másnak tűnik, mint Alaszka többi része. Lenyűgöző háttérrel rendelkezik. Egy alvó vulkán, a Mount Edgecumbe, tökéletes japán festményként emelkedik ki az óceánból, a várost erdős dombok veszik körül, és a strandjai sötét vulkanikus homokból készültek. De az igazi különbség a kultúra. Sitka volt, az Orosz-Amerika volt fővárosa, az Alaszka vásárlás előtt ez volt a legfontosabb város az orosz birodalom észak-amerikai gyarmatain, Új Arkangyal néven ismert. És az orosz befolyás mindenhol ott van. Láthatod a Szent Mihály székesegyház zöld, hagymakupolás tornyait közvetlenül a város központjában. Ez az első orosz ortodox székesegyház, amelyet az új világban építettek. 1966-ban tűz söpört végig Sitka belvárosán, és a székesegyház porig égett. De a városlakók, oroszok, tlingitek és amerikaiak emberi láncot alkottak a fagyos éjszakában, bementek az égő épületbe, hogy megmentsék a felbecsülhetetlen értékű, 200 éves vallási ikonokat és festményeket. A székesegyházat újjáépítették, és azok az ikonok ma is vissza vannak benne. Ez az a hely, ahol Alaszka hivatalosan átadásra került Oroszországból az Egyesült Államoknak 1867-ben, egy üzlet, amelyet Szivard bolondságának becéztek, mert oly sok amerikai gondolta, hogy Alaszka egy értéktelen jégpuszta. Az átadási ceremónia, amelyet a Castle Hillen tartottak, híresen kínos volt. A történet szerint, amikor az orosz zászlót leeresztették, elakadt, és egy orosz katonának fel kellett másznia a rúdra, hogy levágja. Sitka ad otthont a Sitka Nemzeti Történelmi Parknak is, a csendes mély szépség helyének. Ez őrzi a Tlingit és Haida tótemoszlopok legnagyobb és legősibb gyűjteményét az Egyesült Államokban. Ezek a hatalmas faragott oszlopok, amelyek némelyiket több mint 100 éves, egy gyönyörű, csendes ösvényt szegélyeznek az esőerdőn keresztül. Ezen a tótem ösvényen sétálva olyan érzés, mintha egy szabadtéri székesegyházban sétálnál, óriási mohával borított lúc és hemlockfákkal, amelyek a fejed fölött tornyosulnak. De ez a park egy híres és szomorú esemény helyszíne is, az 1804-es csata. Ez volt az utolsó nagyobb fegyveres konfliktus az őslakos tlingit nép és az orosz szőrmekereskedők között. A tlingitek védték ősi otthonukat a terjeszkedő oroszoktól, akiknek ágyúik és muskétáik voltak. A tlingiteknek fából készült erődje volt. Ez egy tragikus, véres ügy volt, amely megszilárdította az orosz uralmat a régióban. És itt a helyi legenda. Azt mondják, hogy egy átkozott ágyú abból a csatából még mindig elveszett az öbölben. A történet szerint az ágyú a Neva orosz hajó része volt, amely elsüllyedt a vihartól tépett kikötőben.
Néhány évente egy nagy vihar idején egy halász vagy egy tengerparti sétáló azt állítja, hogy az ágyú partra sodródott, de az ár visszahúzza, mielőtt visszaszerezhető lenne. És amikor megjelenik, a helyiek azt mondják, erős vihart idéz elő, mint a várost meghatározó konfliktus kísérteties emlékeztetőjét. Sitka boldogabb oldalát illetően meglátogathatod az Alaska Raptor Centert. Ez lényegében egy kórház a ragadozó madarak számára, egy világszínvonalú rehabilitációs központ. Itt fenséges kopasz, sasokat, baglyokat és solymokat találsz, amelyek mind sérülésekből gyógyulnak. A cél mindig az, hogy visszaengedjék őket a vadonba, és látni ezeket a hihetetlen madarakat közelről, olyan élmény, amelyet soha nem felejtesz el. És utolsó állomásunk egy másik parti város, egy olyan hely, amely olyan nedves, hogy a lazac fővárosa néven ismert. Utunk Ketchikanban, a világ lazac fővárosában ér véget. Ez az első város, ahol a legtöbb tengerjáró hajó megáll Alaszkában, a hosszú tengeri út kapuja, és nedves. Ketchikan átlagosan több mint 150 hüvelykesőt kap évente. Ez majdnem 13 láb. A helyiek még esernyőt sem használnak, csak Ketchikan Converse-t, a klasszikus X-Stratum gumicsizmát viselik. Ez az állandó, folyékony napsütés az, ami a környező Tongass esőerdőt annyira hihetetlenül élénken zölddé teszi. A lazac fővárosa becenév nem vicc. Ez nem csak egy furcsa cím, ez egy tény kijelentése. A nyár közepén a Ketchikan körüli patakok és folyók Alaszka ezüst és vörös élő vonagló tömegévé válnak. Annyira tele vannak visszatérő lazacokkal, mind az 5 csendes óceáni lazacfajjal, a hatalmas király, a ragyogó vörös szokály, az akrobatikus kohó és a bőséges pink és cham, hogy azt mondják, szó szerint átsétálhatnál a hátukon. Maga a levegő is megváltozik a futam alatt. Tele van a csobbanás állandó kaotikus hangjával és az ívás földes ősi illatával. Ezek a halak egy kétségbeesett egyirányú utazáson vannak, pontosan azokon a kavicságyakon, ahol születtek. Olyan erős ösztön hajtja őket, amely dacol minden akadállyal. Láthatod őket ugrálni a lazac létrakon, amelyeket közvetlenül a város vízi útjaiba építettek. Ezek nem csak patakok, ezek beton és acél mérnöki csodák, lépcsős csatornák, amelyek lehetővé teszik a halak számára, hogy megkerüljék a gátakat és a természetes akadályokat. Ez egy kimerítő, könyörtelen harc, és csak lábnyira állhatsz, szemtanúja lehetsz a természet ciklusának puszta, nyers erejének. Ez természetesen vacsora csengettyű a helyi fekete medvék számára, akik járőröznek a parton, és az ég tele van kopasz, sasokkal, várva a lakoma részüket. Maga a város az emberi mérnöki munka csodája, amely egy hasonló elutasításból született, hogy meghajoljon a nehéz táj előtt. Ez egy város, amely a áthatolhatatlan, esőáztatta Tongass nemzeti erdő és a hosszú tengeri út mély, hideg vizei közé szorult. Szinte nincs sík föld, amiről beszélni lehetne, az egyetlen építési mód a felfelé. A város lehetetlenül meredek, erdős domboldalakra épült, olyan meredekekre, hogy sok utca csak kanyargós fa lépcsőház. Ezeknek az ösvényeknek nevei és történeteik vannak, mint a híres házas férfiak ösvénye, egy egykor elszigetelt ösvény, amely lehetővé tette a férfiaknak, hogy diszkréten látogassák a vörösfényű negyedet anélkül, hogy látták volna őket a fő útvonalon. A város leghíresebb része azonban a Creek Street, egy történelmi deszkajárda, amelyet teljes egészében cölöpökre építettek, bizonytalanul lebegve a Ketchikan patak felett. Ez nem a báj miatt volt, ez szükségesség volt. A patak elárasztja, és az ár dagad, ezért az alapítók egyszerűen mindenfölé építettek. Ma a Creek Street egy bájos, fotogén utca, élénk, színes üzletekkel, helyi művészeti galériákkal és hangulatos kávézókkal. De ez a modern báj egy nagyon zajos alapra épül. A Klondike-i aranyláz idején Ketchikan volt az első és utolsó nagy megálló a észak felé tartó hajók számára, egy hely a feltöltésre vagy a feszültség levezetésére. Azokban a napokban és egészen a szesztilalomig a Creek Street volt a város lüktető, tiltott szíve. Ez volt a zajos szalon és vörösfényű negyed, tele frissen a fakitermelő táborokból érkezett fakitermelőkkel, aranyporral teli zsebekkel rendelkező bányászokkal és egy szezonnyi fizetéssel rendelkező halászok.
Bordélyházak közül a leghíresebb a Dolly's House volt, amelyet a legendás Dolly Arthur vezetett. Ügyes üzletasszony volt egy kemény világban, és a háza, amely ma múzeum, időkapszula. Belépve szinte hallani a zongorát és a poharak csörgését. Az egyik épületen volt egy híres Pimasz felirat, amely azt írta, ahol a férfiak és a lazac egyaránt feljöttek a folyón, ívjanak. Szó szerint értendő volt, az alatta lévő patak tele volt halakkal, de a városban mindenki tudta, mit jelent valójában. De akármilyen hihetetlen a város történelme, az igazi, lenyűgöző tényező közvetlenül a városon kívül van, a Misty Fjords nemzeti emlékhely. Ez egy vadon élő rezervátum, amely még a legnagyobb ember alkotta tájakat is kicsinek és jelentéktelennek érezteti. A Észak-Yosemite-jének nevezték, és ez egyszer a becenév alábecsülés. Ez egy hatalmas vadon, meredek, 3000 láb magas gránit sziklákkal, ősi gleccserek által kivájt tengerrel teli völgyekkel és mennydörgő vízesésekkel, amelyek közvetlenül az óceánba zuhannak. Ezeket a fjordokat hatalmas jégfolyók vájták ki a sziklából, és amikor a jég elolvadt, a tenger beáramlott, létrehozva egy mély, sötét és csendes víziutak labirintusát. A legjobb módja annak, hogy lásd kajakkal, vagy még jobb, egy hidroplánnal, amely felszállhat a kikötőből és átszárnyalhat a fák tetején, mielőtt leszáll egy távoli, üvegszerű hegyi tavon, a motor zúgása visszhangzik a kőfalakról, majd, ahogy a pilóta elveszi az erőt, egy olyan mély csend ereszkedik le, amely szinte fizikai. Adján ködös rész, nem vicc, az egész helyet szinte mindig alacsonyan lógó felhők és köd borít. A köd rátapad a sitka lucfenyőkre és a cédrusfákra, így az egész táj ősinek, csendesnek és mélyen rejtélyesnek tűnik. Megéri-e Alaszka lélegzetelállító szépsége a rendkívüli veszélyt, vagy ez a vadon egyszerűen túl zabolátlan számunkra? Mondd el nekünk a véleményed a kommentekben. Ne felejtsd el lájkolni és feliratkozni a világ legvadabb helyeiről szóló rejtett történetekért.